Mónika kaptam egy 2 tüzet. Azért mondtam, hogy csak rajta ott Buda végig. Mehet egy? Egy kis türelmet kérek már a levegőbe levőktől. Szerintem leállíthatjátok a motort, és lehet, nem kell ehhez dudaszó. Jó, motor le! Igen, azt hallottam. Jó! Marad. Nem megyünk be! Marad ott! Ne sétáld az ember elé. Még hogy így csapják a fejét, azt csinál. Ja? Nem, mindjárt vehettek. Jó. Ó, de jó volt! Van még 2 fönt. Az is jó, marad itt. Megvárjuk az utolsót. Jó, az elment. Lehet a képeket begyűjteni.